Üdvözlöm Önöket! Legutolsó egészségpercünkben az érszükülettel foglalkoztam, arról beszéltem, hogy alakul ki, mik a valószínűsítő tényezői, rizikótényezői, és most arról beszélnék ígéretemhez híven, hogy hogyan tudjuk ezt mi befolyásolni, javítani. Az érszükület azért nehezen csökkenthető, mert az érben lerakódott mészszemcsék, a koleszterinben, a zsírban lerakódó mészszemcsék megkeményítik az ereket, és attól fogva ezek igen-igen kevéssé tágíthatók. Egy olyan módszerről beszélnék, az ultrahangos érszükület kezelésről, amivel nagyon jó eredményeink vannak, és nagyon jó reményünk van a javulásra. Úgy működik, hogy egy ultrahangfejet, aminek megfelelő meghatározott rezgésszáma van, és meghatározott hullámhossza, és meghatározott ereje, a talpra rögzítünk, és a talpon átfolyó vért, ereket lögdössük vele. Ennek az a hatása, hogy az ereket mindenütt, minél idősebbek vagyunk, annál több, nagyobb számban körülvevő és kísérő, kollaterális kísérő erek tágulnak, valószínűleg a számuk is nő, és ezáltal lényegesen több tápanyagot, oxigént, vért kap az a szerv, amelyik egy jó ideje már ehhez kevéssé jutott hozzá. Ezért jobban fog működni, ezért tapasztalataink is ezt mutatják, megszűnik vagy csökken az zsibbadás, a görcsök, az éjszakai lábhidegség és lábfájdalom lényegesen csökken vagy megszűnik, lényegesen hosszabb ideig tudunk gyalogolni, nem úgy, mint az úgynevezett kirakatnéző emberek, akiknek 50 méter után már fáj a lábuk, és ezért minden kirakatnál megállnak, és ott pihentetik a lábukat. Ez a szolgáltatás elérhető egészségházunkban, és nagyon szívesen ajánlom. Jó egészséget kívánok!